Sziasztok, én Levi vagyok, és ez egy újabb videó a Puzzle Forter-nél. Ez a videó arról szól, hogy van egy ilyen fingós kis halacska, és azzal kell originál leveleket, demo level és nem levels kell játszani. Original levels. Na. Ez mi? Ez mi volt? Oké. Nem szólok. Úgy ez azt csinálja, amit gondolok. Jó, gondolom. Majdnem. Jaj. Na. Nem tudsz sokáig fingani. Jaj. Na végre. Oké. Pálcikás halacska. Jaj. De itt nem tudok. Jaj. Ezt neked, halacska. Fulladj meg! Hey! Ezt neked! Na! Szagold már! Na mindegy. Egyszerű volt. Ó, ez jó volt. Ó, ez jó volt. Ó. Ez az... A fenelje meg. Ó, a fenelje meg. Retek. Ja, mi ez a béka? Ez mi? Ez egy jó-jó? Ez egy jó-jó? De ne! Oké, ezt nem szabad elrontani. Ne. Oké, szavaztok. Ne. Oké, most nem ártani egy élet. De mi? Persze! Akkor menjünk a nev szarokra. Originál. Nézzük. Hát ráfogtam a fejére. Hát, mi az? Nem. Ne, basszus! Ez hogy? Akkor amelyik... Ó, bakker! Ezek nehezek. Ó, megvan! Toljítottam a második szinten. Jaj, de egyszerű. Na, gyerünk már, repüljetek! Ami? Hozzá se értem. Persze. Na jó, akkor mondjuk a demo levelnél. A szaftos volt. Hú. Na most. Ez mi? De menő. Jaj. Ez mi volt?
Juhu. De... Gyorsan, gyorsan! Szorult helyzetek. Hát ez... szarügy. Ó, a repülő sem hal meg. Na. A halacska tud fingani? Nem is tudtam eddig. Na. Jaj, hagyjál. Ó, de ez könnyű. Hui! Oké, akkor megpróbálom újra az original levelt. A fene egye meg. Jaj. Ez egy kicsi... Ó, szép landolás. Remélem veszi a hangot, megint. Jaj, de jó. Mennyi nem? Jó, hát ez könnyű. Ez könnyű volt. Ez már nem olyan könnyű. De vagy nem. Ha arra megyek, akkor... Menj le, menj le, menj le! Ó, jó. Kockázatos, tudtam. Jaj. Nem! Púzáj! Hol vagyok? Itt. Fene egye meg a... Hello! Mi újság? Ó, retek! Szutyok. Fú, ez mi volt? Azt hittem, hogy neked ennél szaftos. Na, ez az. Juhu! Checkpoint! De jó. Ez hogy? Úgyhogy leugrok és akkor... Fel kéne... Ja, fent tudom magamat tartani. Fel tudom magamat tartani. Ne, ne! Na. Na végre. Jaj. Nem megijedtem. Mennyire? Mennyire húzzá! Hú. Ez hogy a retekbe. Fú, mekkorat repültem. Na már is egy élete oda vesett. Nem baj, nem baj. Még semmi sincs oda. Na egy level apos cucc. Opa. Hello. Menj innen. Ez az. Azt ott fent hogy? Ja, már tudom. Ja, ne. Oké, ezt egy élettel tudni nem fogom végigvinni. Ja, tudtam.
Hoppá. Azaz, csodálom, hogy nem fulladnak meg. Ennyi, ennyi. Jaj. Hát ez könnyebb, én gondoltam. Juhu! Na, ezt nem tudom, hogy kell. Oh, oh. Oh. Ne. Ó, lefinktam. Oh, ezt neked. Ah! Oké. Oh. Jó. Na nem már. Egy, kettő, most. Oké, fitness. Ez az! Oké. Akkor... Oké. Köszi. Oké, oda hogy? Ne! Ja, még van egy életem. Vagy kettő. Az előbb hogy mentem? Ja, így ide. Az hogy? De menő. Szevasz. Jaj, ne! Hülye macska. Ott ez... shit, sáka. Hülye, jó. Ne, hagyj békén. Blablabla. Ez is mi volt? De ne! Utállak. Nézzük. Felmegyünk. Ez az. No, de hogy? Nem áll. Most komoly. Oké, eddig jó. Nem már. Na mindegy. Ó. Hogy ki van centízve? Jó, oké, meg vagyok. 20 szintig eljutottam. Nem áll. De a fene! Hogyha egy életet elvesztek, akkor nekem annyi. Ne. Sziasztok.